Igen. Igen, igen. Közben láttam itt, hogy a TSN közben zajlott egy kisebb beszélgetés a Noise of Mist és a Geekon között, mert ugye a Geekonnak az egyik csapat tagja fent van TeamSpeak-en. Gondolom közölte velük, hogy akkor mikor lesz kész a szoba, mikor léphetnek be. Remélhetőleg hamarosan érkeznek és kezdődik a játék. Hát reméljük, hogy ismételten egy izgalmas mérkőzést fogunk látni. Hát az előző mérkőzés az izgalmas volt szerintem, nem tudom, hogy nézted de Sajnos nem most kapcsolódtam be. előző mérkőzés az a Mighty Muffin és a Team Pocak között játszódott. Ö, Nagyon szoros volt az első félidő, a második félidő már kevésbé, mert az első gól után, amit kapott a Team Pocak után alább hagytak, és nagyon, nagyon elszállt a Mighty Muffin. Értem, hát a Mighty Muffinsok igen jól játszanak, ezt már láttam az eddigi meccseiken is. És nem volt lag. Elég esélyesek. És nem volt lag Mai most napon ez még a nem volt meccsen, lag. úgyhogy igen, igen, pontosan. Remélhetőleg ez utolsó meccsen se fog ez előfordulni. Fejlődik a stream. Ja, igyekszünk mi is a legjobb minőségű adást közvetíteni. Megfelelő szakkommentálással, érdeklődés, fenntartással, és hát természetesen a csapatok sportszerű játékával. Megfelelő szórakozást nyújtani a nézőknek. Hát ugye a csapatok többnyire sportszerűek, mert nem szokott ebből probléma adódni, hogy nem tudnak valamiben megegyezni, mert mindkét csapat játszani szeretne, nem nyerni. Így van, le a kalappal. Tényleg a mostani Csapatok csapatok előtt, így van. Nem tudom, hogy mi lehet a probléma, hogy Még van 2 percig, úgyhogy jönnek is, és be is érkeztek pontosan a Noise of Mist csapattagjai. Most érkeztek meg ebben a pillanatban. látom, hogy végre a csapattagok is sikeresen átírták a Steam nevüket, hogy könnyebb legyen az Már azonosításuk. tegnap is megtörtént ez. Ugye mindenki olvasgatja, gondolom a weboldalra, a Facebookra kiírt dolgokat. Ezzel megkönnyíti a mi munkánkat is. Könnyebb Igen. az adatok rögzítése is és kommentálás is. Most már csak annyira kell várnunk, hogy a csapatok elfoglalják helyüket. A kék, illetve narancsárga oldalon. Így, innen lesz a legjobb szerintem, hogyha közvetítünk, mert általában ide már akkor így lehet látni, hogy jobb oldalt van a narancsárga csapat, illetve bal oldalt a kék csapat, és csapatok elfoglalták helyüket. Mármint, igen, mindegyik csapattag elfoglalta a helyét. Tehát na mi is bementünk akkor spektátor módba, Persze. és kezdődik a meccs. Lincoln helyzetéből fogjuk vizsgálni ezt a indítást, amit sikeresen blokkolt a másik félről érkező RP. RP meg is és szerezte megvan az első gólt, és ezáltal 1-0-ra vezet a Geekon csapata. Szép gól volt. Egy felugrásos jobbra való, azaz befelé való fordítással indított. Egyelőre középen játsszák a labdát, de úgy látom ismételten a Geekon csapata kerül jobban helyzetbe. igen. Kerül megszerezni a második góljukat is. Pontosan. És ott látjuk, hogy RP egy
jobbra való, vagy balra való kifordítással, amit viszonylatokba sikerült olyan irányba pöccinteni, hogy működjön rendesen az a találat. Mind a kettő mondjuk Most a egy helyzetet láthatunk, amit ki is használ. Pontosan. Gyönyörű szépen. Ugye itt az volt a probléma, hogy mind a két geekonos ugrott a labdáért, és egyikük se találta el. Igen, tehát a levegőben lévő labdának megvan az a veszélye, hogy sokáig maradhatsz utána a levegőben, ha nem találod el. Tehát az ellenfél juthat előnyhöz. Nagyon szép megindulást láthatunk Szotyola részéről, de igen. Árpi tovább ment, és ezzel nem tudta befejezni ezt a támadást. Úgy látom, hogy a Noise of Mist összeszedte magát, és most már azért feloldódtak, hogyha úgy mondjam. Jobban kezelik a labda játékot, de úgy látom, hogy ismét egy próbálkozás, és nagyon szép, és nagyon szép védés, gyönyörű szép védést láthattunk. Ismét a narancssárga csapat támadhat, de ezt gyorsan hárítja a kék csapat. Megszerezték a harmadik góljukat ezzel. Pontosan. Tehát ugye Szotyola ott visszaütötte, és Árpi eltalálta a kocsinak a bal első részével, ami ugye a kapu lőtte a labdát, az irányította. Árpi fogja vezetni ezt a támadást a Geekon részéről, amíg Haribo Hun a másik csapat, azaz a Noise of Mist részéről. Szotyola kifelé játsza a labdát, és még egy repülő találat az Aerial hittel eltalálta, és ez a kapu felé érkezik, ami egy lehetséges gól. Nem, de gól. Igen. Ezáltal a 3-2-re javít a Noise of Mist csapata. És látszik, hogy hozzák föl magukat nagyon szépen, tartják a lépést. Egyik csapatra sem mernék voksolni az eddigi teljesítmény alapján, mert elég kiegyensúlyozottan játszanak. Nagyon kiegyensúlyozott, igen. Ugyanez elmutató volt az előző játékról is, az első félidőben, a második félidőben már nem annyira. De hát ott se hagyta magát ugye az ellenfél csapata, hogy... Igen, azért egyre jobban beszélhetünk ugye az e-sportról, hogy rengeteg játékban hoznak létre ilyen kvalifikációs, sport jellegű mérkőzéseket, bajnokságokat. Haribo Hun védte Szotyola támadását. Szépen hárította a narancssárga csapat a kapujuk támadására irányuló lövéseket, és most ők kerülhetnek jobb pozícióba. Szotyola vezeti megint ezt a támadást, amit egy Aerial hittel fog befejezni. Nagyon szép volt Szotyola részéről. Az igen, gyönyörű repülést láthattunk. Itt felvette a turbót, és utána felugrik, és ott Árpi egy picit meglökte a labdát, de Szotyola így is eltalálta. Nagyon úgy látom, nagyon megy Szotyolának ez a levegőben való labra érintés, biztos sokat gyakorolta. Egy jó találati aránya van és... Hoppá, véletlenül elnyomtam, és egy nagyon szép gólt láthatunk Szotyola részéről. Hát ugye a Geekon csapatán mind a két tag veterán, amíg a ellenfélnél, azaz a Noise of Mistnál egyik pro, másik tag pedig semi-pro. Úgyhogy igen, szóval nem csak gyakorolta, hanem több idejük is van a játékban már. Igen, amikor szoktam kommentálni meccseket, azt mindig elmondom, hogy azért a játék jól van felépítve, tehát a szintezés azért mutatja, hogy mennyi időt töltöttek a játékkal, és hogy mennyire sikeresen is játszanak. Egy győzelemért több XP-t kapsz, mint vereségért, szóval... Tehát ebből lehet következtetni a játékosok tudására, ilyen szempontból. Azt a mindent, megint micsoda a levegőben ugrásokat láthattunk, ezt érdemes visszanézni. Ugye Árpit felüti a labdát, majd bejátszik középre, és utána érkezik Szotyola, és a kocsijának a bal hátsó részével, mármint az aljával, az alvázával eltalálta a labdát.
Mind a két játékos úgy látom magas szinten űzi ezt a játékot. Annak ellenére, hogy nem régóta jelent meg. Pontosan. Ismételten a kék csapat van támadó pozícióba. RP elhibázza azt a támadást. A középre való, labda középre való bejátszását, egy Szotyoron is javít, De és úgy RP látom, hogy érkezik és bejátszott a középre. bejátszott De a igazából szépen. szerintem, hogyha RP nem ér bele, nézzük is vissza, hogy Szotyola innen játsza be, utána jön RP, és az a labda az szerintem már bent lett volna anélkül is, hogy RP-nak hozzá kellett volna érnie. De azért így a biztos. Lehet, hogy egy szép ütőgólt láthatunk a Noise of Misery részéről, nem? Szotyola érkezett és levegőben hárította a labdát. Igen, tehát 1 perc van hátra ebből a félidőből, és 7-2-re vezet eddig a... Amit szerintem Geekon. 8-2-re javít a Geekon. Így van, most már 8-2. Sajnos az elején még elég kis is látszott így a játékosok tudása között, de így az első félidő végére azért kéleződött ez, tehát látszik, hogy a Geekon csapata jobban uralja a labdát, jobban játszik vele. Jók a passzok, jók a beadások. Szinte nincsenek is... Kipattanó, amit Szotyola, igen, Szotyola talált el, és érkezik RP megint, de amit ezt Ez viszont szép Haribo indítás Hun lehet. védett, illetve igen, pontosan ahogy mondod, ez egy nagyon szép indítás lehet, de Szotyola Nem tud élni vele megfordítja. sajnos a Noise of Mist. Mint egy jó Haribo. hárítás a kapuról. Kapufa. Kapufa, pontosan. De jön Szotyola és nem jön Szotyola, mert Haribo arrébb Majdnem. ütötte. El volt. És És ez sajnos nem leért vége a az labda a első földre. félidőnek. Csináltam azért én is egy screenshotot, illetve redizzünk, hogy ne ránk kelljen várni a játékosoknak. És ez a 8-2 lett az első félidő. A Indul a Geekon második félidő hamarosan. részére. Úgy látom, a játékosok már el is foglalták a helyüket. Úgyhogy mi is beléphetünk a Spectator módba. Lincoln részéről Akkor- fogjuk indítani ezt a félidőt. És indul is a második félidő. Pontosan. A labda az a Geekon kapuja felé pattan. Amit jön Haribo Hun és megpróbál középre bejátszani. De Nem sikerül Szotyola nekik. blokkolta ezt az indítást, és bejátszik középre És csapattársának Árpinak. visszatámadást játszunk. Azért játszik, hogy a Geekon csapata nem nagyon szereti, hogy a labda az ő térfelükön van. Igyekeznek minél hamarabb visszajátszani Senki az nem ellenfél szereti, ugye? térfelére. Szotyola egy 360 fokban való megfordulással kijátszotta a labdát az ő saját térfelükről, de sajnos vissza is jött. Lehet, hogy ők nem szeretnék, hogy a labda térfelükön lenne, de a labda az mégis ott szeret lenni. A játékosok a sarokba hagyják a labdát, amint nem jött Igen, RP. és azért azt is érdemes megfigyelni, hogy a profi játékosok hogy közlekednek a pályán, folyamatosan szerzik a nitrót, és mindig szinte maximumon tartják, hogyha... És ott is jött Szotyola egy nagyon szép csavarhúzó mozdulattal, belőtte azt a labdát. Itt láthatjuk, hogy felpattan a falra, és itt átemeli Lincoln feje fölött. Tehát meg is van a második félidő első gólja, amit Szotyola Geekon csapata szerzett. szerzett meg. Pontosan. Így
Úgy látom a Szotyola. második félidőben a Noise of Mist jobban próbál támadó pozícióba állni, de Hát sajnos az első félidő ezen részén ugyanígy jártunk, hogy mármint kicsi a képességbeli különbség, de szerintem ugye ez nem változott az első félidő óta. Egy nagyon szép most egy fej szép fölött átemelés átemelés, volt. de jött Szotyola és oldalról blokkolta ezt a támadást, valamint kijátszotta a szögletre a labdát. Ó, Árpitól és láthatunk egy nagyon szép fej fölötti átemelést, és nagyon szép befejelést. Ezt, hogyha így akarták a srácok, akkor nagyon szép megmozdulás volt előre eltervezve. Árpi bejátsza, és Szotyola pedig innen bepörgeti egy befelé való fordulással. A Geekon indítja a labdát a Noise of Mist csapatára. látszik, hogy levegőt venni Meg se tér hagynak felére. időt a Noise of Mistnek. Tehát Pontosan olyan folyamatos szinten- nyomás alatt tartják őket. így van. Sajnos több a hiba is. Középre játsszák be a labdát, amit Szotyola szabadít fel, és indítja meg ezt a támadást. Árpi bejátszott a középre, ahova érkezett Szotyola a levegőből, és szerzett egy gólt a csapatának. Tényleg ezeket a repülő rálövéseket érdemes megfigyelni, mert gyönyörű, hogy játszanak a labdával. Tehát ezek a rálövések. Azért látszik, hogy veterán csapatról van szó. Haribo, Hun és Árpi indított ezt a támadást ugye az ellenfél csapat részéről, mármint egymás ellen. És elvéti. És elugrottak mellett, és Haribo Árpi viszont nem rontja el. Igen. Itt látjuk, meg lett volna az esélye fordításra, de már sajnos nem tudták elérni Lincolnék. Két középkezdés. A második félidőből eddig bár 4 gólt szereztek a kék csapat tagjai, Ez a Geekon. vagyis a Geekon, így van. Ezzel együtt ugye 12-2-re állnak nyerésre. Igen, és nem fog megtörténni, ugye amiről mondtam, hogy a Noise of Mist visszahozza magát a... Tehát nagyon szép kapuralövést láthatunk a... Itt a Geekon visszajátszásban is játékos látszik, átfutó. hogy a Noise of Mist csapata mind a kettő játékosa egyszerre ugrott a labdára, és hát így nem maradt senki a kapuba védekezni. Igen, ugye Tehát ez a ilyen- probléma ezekkel az ugrálgatásokkal, hogyha valaki elrontja, hogyha mind a ketten elrontják, akkor ugye nincs ott, nem marad ott még egy ember védekezni. Igen, tehát ezért jó TeamSpeak-en vagy valami kommunikációs eszközzel folyamatosan kapcsolatot tartani, hogy tudják mondani, hogy melyik játékos érkezik a Vagy labdára. ugye szimplán odafigyelni, és ez egy gól, egy gyönyörű szépítő, gól. egy szépítő gólt láthatunk a... Nézd meg, fél pályáról. Ez elég szép volt. Ugye Szotyolót elrontotta, szerintem nem úgy akarta ő se, és Haribo az, aki Igen, és már nem bírt bepörögni elé. bejátszott a középre. Igen, ugye nem tudtak visszaérni, mert mind a ketten kint voltak. Tehát igen, a 2v2-es meccsek ezért izgalmasak, ugye, mert ugye, Nincsen- egy védő, egy támadó. Hát igen, de ugye itt az a probléma, hogyha nagyon védekez, ha ezt választják, akkor ugye nehezen lőnek gólt. Mivel nincsen ott két játékos, ugye, mint például most is láthatjuk, hogy Szotyola kihagyta. folyamatosan fallabdáznak a játékosok, ugye. Ismételten középen a labda, és nem jól találják kapufa. Ismételten kapufa. Én erről beszéltem, hogyha most itt egy játékos lenne, akkor már rég fel tudták volna szabadítani a kapujukat. A Noise of Mist csapattagjai. Szotyola próbált meg egy... Sajnos Nitróval. Van ilyen, hogy az ember nem éri el még Nitróval se a labdát, akármennyire igyekszik. Hát hozzáért Szotyola, csak éppen rossz szögből. Hát még a profik is hibáznak. Na, talán a sárga csapat, a Noise of Mist szerezhet egy gólt.
Nem hiszem, és ugye már beléptünk az utolsó 20 másodpercben ezen a mérkőzésen. A jelen állás szerint 13-3-ra nyer a Geekon csapata. Elnézést javítanám, 14-3-ra nyer a Geekon csapata. 6 másodperc 6 van másodperc hátra. van hátra. Ugye ezzel ennyi idő alatt még lehet egy gólt szerezni egy jó indításból, de ugye az a Noise of Misten nem nagyon fog segíteni. Én az által Mivel ugye nekik hátra. 11 gólt kéne belőniük, ami szerintem már nem lehetséges, és ez volt az első, mint az utolsó meccsük mára. Köszönjük a figyelmet, a Geekon játszott ugye Noise of Mist ellen, és a Geekon nyert 14-3-ra. Nagyon szép játékot láthattunk. Gratulálok a játékosoknak, a résztvevőknek, köszönjük a figyelmet. További jó estét mindenkinek, már ennyi volt. Viszlát.